A lövész szezon kellős közepén járnak városunk sportlövői. Több magyar versenyen, illetve nemzetközi versenyen vannak már túl, és hát nagyon nagy erőpróbák várnak rájuk, hiszen hamarosan világbajnokságra kerül sor, amelyen mind a ketten indulnak majd. Stúdiónk vendégei Sas Ferenc és Szilágyi Sándor, köszöntelek benneteket. Sanyi, milyen versenyeken szerepeltetek eddig? Én is köszöntelek benneteket. Eddig magyar kupákban szerepeltünk Magyarországon Field Targetben, illetve Hunter Field Targetben, és túl vagyunk a Field Target országos bajnokságon az idén, illetve külföldön részt vettünk a szlovák Openen, ami az 5. szlovák Open volt, és onnan sikerült 2 dobogós helyet is elhoznunk. Feri a 2. helyen, illetve én a 3. helyen végeztünk. Hogy álltok, Feri, eddig a idei versenysorozatban? Én nem voltam ebben az évben túl sok versenyen, egyéb elfoglaltságaim voltak. Az új puskámmal most kezdek megbarátkozni, összeszokni. Hétvégén került megrendezésre a Field Target országos bajnokság Bánkon, Debrecen Bánkon, amit sikerült megnyerjek nagy nehezen. 2 napos versenyről volt szó, első napot eltaktikáztam egy kicsit, meleg miatt nem vettem fel a kabátot, lövészkabátot, próbáltam anélkül lőni, hát ha úgy kicsivel jobb lesz, de ez nem jött be. Második nap viszont már felvettem a kabátomat, és akkor már sikerült 5 pontot hoznom az előző napi eredményemhez, és így sikerült azonos pontot lőjek a utána következő versenyzővel, majd szétlövés követően sikerült elhoznom az első helyezett kupát. Tehát akkor megvan az idei első nagy trófea, hiszen magyar bajnok lettél. Igen, így van. Bár tavaly is az voltam, csak meg lett óvva a verseny, de el kellett jöjjek korábban a versenyről, így egyedül lőttem végig a pályát, nem csapatként, hanem mindig következő csapat elébe álltam, és bár a szabálykönyv ezt nem tiltja, de ezt a versenyt megóvták, mikor én eljöttem, és így nem lett kiosztásra, nem került kiosztásra a kupa győztesi cím, úgyhogy igazából megnyertem, de kupát nem kaptam róla. De most ez is megvan. Most ez is megvan, így van. Beszélgetés előtt, Sanyi, mondtad, hogy volt Hunter Field verseny is volt, az idén meg Field Target verseny is. Melyiken hogy szerepeltetek? Hát Hunter Field Targetben egy első helyet sikerült eddig elhoznunk, illetve második helyeket. Field Targetben még nem álltunk a dobogó legmagasabb fokán az idén. Ferinek 2 második helye volt, nekem pedig 3 negyedik helyem. Illetve hát most az országos bajnokságon mindketten állhattunk a dobogón. Ez az első olyan alkalom, hogy egy országos bajnokságon mindketten a dobogóra állhattunk, sőt, igazából Ferinek ez volt az első országos bajnoki címe, míg én ugyanezt a címet 2011-ben szereztem meg. Itt folyamatosan mennek a versenyek, magyar kupa sorozatban vesztek részt, és vannak az országos bajnokságok. Melyiknek van nagyobb, nem is tétje, hanem melyik a fontosabb a számotokra, melyik van nagyobb súllyal? Picit külön kell választani ezt, hiszen az országos bajnokság az az év legfontosabb versenye. Gyakorlatilag ez egy 2 napos verseny minden évben, és ezen a 2 napon kell a legjobb teljesítményt nyújtani. Ez általában a legnehezebb, hogy azonos időintervallumban mindig ugyanolyan jól szerepeljen az ember. Még a magyar kupák azok el vannak osztva éves szinten, 7 magyar kupát rendeznek meg. A 7 magyar kupa általában havi beosztásban kerül megrendezésre. Itt mindig az adott versenyre kell készülni, az adott versenyen abban a 3-4 órában kell a legjobb teljesítményt nyújtani. Mind a kettő szerintem ugyanolyan fontos számunkra, hiszen mind a kettőt azért csináljuk, mert ezt szeretjük csinálni és győzni akarunk. Én azt gondolom, hogy nem lehet igazán nagy különbséget tenni. Az egyikben egy 2 napos versenynek az eredménye számít, még a másikban egy éves teljesítmény összesítése számít. Azt mondtátok, Feri, hogy ezek a versenyek, az idei versenyek tulajdonképpen egy felkészülési sorozatnak az állomásai, hiszen készültök a világbajnokságra. Ez hol lesz és mikor? Mennyire vagytok felkészülve? Augusztus végén lesz majd Litvániában a világbajnokság. Hát én még nem érzem magam felkészültnek, de megbeszéltük Sanyival, hogy heti 2 alkalommal edzést tartunk. Tegnap voltunk is kint gyakorolni. Rájöttünk, hogy sajnos nem lehet nagy teljesítményt elérni gyakorlás nélkül, bár nem sok időnk van rá, de muszáj rászállni az időt. És hát szeretnénk még addig szervezni felkészítő versenyt Debrecen Bánkon a VB-re,
aki akar, bárki eljöhet a versenyzők közül, vagy aki nem jön a VB-re, az is, és így kialakítunk egy kis versenyhangulatot. Igazából ezt a VB előtt megcsináljuk 1-2 héttel, az már jó volna, illetve egyénileg felkészülünk a lőtéren. Szoktátok mindig mondani, hogy a évente nemzetközi versenyek közül ugye az Európa-bajnokság meg a világbajnokság az általában gondot okoz az elmenetel a számotokra. Most az idén hogy alakul? Tehát VB is van, EB is van, világbajnokságot választottátok? Hát jelenleg 5 olyan verseny volt, amiből választhattunk az idei évben. Elérhető közelségben van gyakorlatilag a világbajnokság és az Európa-bajnokság is. Az Európa-bajnokságot azt július 18-án Spanyolországban, Zumaragában rendezik meg. Ez az a verseny, amire jó lett volna eljutni, de ez a költségtényezők miatt úgy néz ki, hogy ez nem valósul meg. A világbajnokság viszont a legrangosabb verseny az év során, és ezt céloztuk meg, illetve ehhez próbáltunk meg támogatókat és szponzorokat keríteni, ugyanis ezért nem egy egyszerű költségvetésű verseny, fejenként durván olyan 150-200 ezer forint csak az effektíven felmerülő közvetlen költség. Ezt elő kell teremteni, ehhez próbálunk segítséget keresni, és ezen kívül lesz még Olaszországban az a verseny, ahol tavaly voltunk, talán az ki fog maradni, mert a szlovákiai versenyt viszont abszolváltuk, mint felkészülési versenyt. Egyforma egyenpólóban a válogatottnak, mondom a válogatottnak a pólójában vagytok, ez azt jelenti, hogy a válogatott tagjaként fogtok majd kint lenni ezen a világbajnokságon. Feri? Így van. Bár most nem volt nagy csata, nem kellett annyira küzdeni a kvalifikációért, mint tavaly előtt. Sajnos sok jó lövő nem tud kijönni velünk a VB-re, így igazából egy 8 fős csapatra van szükség, ha jó eredményt akarunk elérni, mert minden nap a legjobb 4 eredmény számít, és 8-an nevezhetnek a válogatottba, tehát ha 8-ból 8 jó lövőnk van, akkor esélyes, hogy egy nap 4 biztos jót fog lőni, ezért tudtuk elhozni második helyet tavaly előtt a VB-n. Hát szerintem ebben az évben nem fog összejönni. Hát majd látjuk, hogy mit sikerül ebből kihozni. A világbajnokság mellett milyen más versenyek következnek még a számotokra? Folytatjuk itthon a Magyar Kupa sorozatokat mind a 2 ágban, illetve hát a tervezett külföldi versenyekből talán még az Olaszország majd októberben beleférhet. Ezt majd tényleg akkor tudjuk már megmondani, hogy a költségvetési keretünk mit enged. Mert egyrészt a klub költségvetés, illetve a saját költségvetésünk határozza meg, hogy mire lesz elegendő a pénzünk. Ha már pénz meg fegyver, ugye az előbb mondta Feri, hogy új fegyver van. Itt olyan gyorsan változik a technika, hogy tulajdonképpen itt évente fegyvereket kell cserélni? A problémám az volt eddig, hogy én egy fegyverrel lőttem 2 versenyszámot, a field targetet meg a hunter field targetet. Ugye az 2 különböző távcsőt igényel, a fegyver magában tudja mind a 2 versenyszámot, a field target arra egy komolyabb távcső szükséges, a fegyvert úgy kell súlyozni, hogy kifogástalan, még a Hunterben igazából egy egyszerű, ilyen 15 000 fontos távcsővel, sima fegyverrel ez a verseny lőhető. Na most nekem mindig át kell szereljem egyik verseny után a másik versenyszámra, és ugye pont oda visszaállítani mindent, az nem mindig sikerül. És ezért volt azt, hogy mostanában a Hunter Fieldbe nem hoztam túl jó eredményeket, mert ez az átszerelgetés ez nem mindig jó, sőt, soha nem szokott jó lenni. Ezért terveztem azt, hogy ahogy a költségvetésem engedi, akkor vásárolok egy másik fegyvert. Ezek szerint sikerült? Igen, eladtam kisepeltem a fegyverszekrényből, ami nem nagyon használtam puskákat. Eladtam őket, és úgy azt megtoldva egy kicsit sikerült vásárolni egy viszonylag új fegyvert. A vicc az, hogy nem tudok vele jobbat lőni, mint a másikkal, a régivel. Hiába kerül majd csak dupla annyiba, több mint dupla annyiba, nem hoz sokkal több eredményt. Még azt gondolom, hogy szokni kell a fegyvert, össze kell vele csiszolódni, össze kell barátkozni, és hát, hogyha a világbajnokságra már nem lesz vele probléma. Egyébként nincs gond a fegyverrel, nagyon jól csinálja a dolgát, ami a gond a másik végén van, tehát még velem szokni kell egy kicsit. Sanyi, azért nagyjából már ismeritek az ellenfeleket a nemzetközi versenyeken, gondolom azért nem nagyon változik az ellenfél tagsága. Mit vártok magatoktól?
Hát ez jó kérdés, igazából nehéz ezeket előre megfogalmazni, ezeket a célokat. Természetesen vannak titkos rejtett célok, amiket szeretne az ember elérni, ami nem feltétlen egyezik a realitással. Azért jó lenne, hogyha a csapatban ismét dobogóra állhatnánk, bár Feri azért előbb elmondta, hogy sokkal kevesebb az a létszám, amiből a csapat eredményt össze tudjuk hozni. A realitás azt gondolom, hogy a dobogó közeli hely a csapatban. Egyéni eredményeket tekintve, hogyha mind a 3 napon tudunk magunkhoz mérten, illetve az ellenfelekhez mérten is egy jó eredményt elérni, akkor reális esély van arra, hogy a 15-ön belőle kerüljön egyikünk, vagy akár mind a ketten is. Ez a megfogalmazott cél, hogy ha ezt tudjuk teljesíteni, akkor elégedettek lehetünk, de igazából, hogyha 30-on belül kerülünk, az sem lesz tragédia. A magyar válogatotton belül Feri mondta, hogy 8 ember az, aki lőni fog. A 8-ban körülbelül hova helyezitek magatokat? Élre, természetesen. Tehát a 8 emberes mezőnyben ugye az elején. Az országos bajnokság most mutatta a rangsort, az erőviszonyokat, nem viccet félretéve, ha visszatekintünk egy 3-4 évre visszamenőleg, hogy ki tud fix eredményeket hozni nemzetközi versenyeken, nívós versenyeken, akkor én azt gondolom, hogy én mindenképp szerintem eddig mindig hoztam a nemzetközi versenyeken hoztam azt, amit tőlem elvártak, és amit ki tudtam hozni magamból. Engem nem zavart az, hogy most VB-n vagyunk, ugyanúgy lőttem, mintha itthon lőnénk egy házi versenyen. Azt a 45-öket átlagban úgy meglövögettem. Tehát ha azt most tudom hozni, akkor én bízom benne, hogy az a 45 napi átlag eredmény az akár elég lehet még egy 4.-5. helyre is. Tehát akkor húzó emberek vagytok a csapaton belül, a válogatotton belül sem. Hát ezt igen ki lehet jelenteni. Azt is ki lehet jelenteni, hogy nagyon sok azonos képességű versenyző van, nemzetközi tapasztalattal, viszont most erre a versenyre talán 4-en vagy 5-en fogunk kiutazni, akinek komoly nemzetközi tapasztalata van. Hát bízunk benne, hogy sikeresek lesznek, és hogyha majd a versenynek vége lesz, akkor majd eljöttök megint és beszámoltok, hogy sikerült ez a világbajnokság a számotokra. Köszönjük a meghívást! Köszönjük szépen!